van. Jimmy. Hagyd abba! Elég volt, Jimmy! Elég volt belőled! Ő nem eszi a rózsapokra! Állj le, Jimmy! Hagyd csinálni minket! Hagyd abba, Jimmy! Állj le róluk, Jimmy! Szállj le róla! Szállj le! Fejezd be, hallod? Azt mondtam, fejezd be! Fejezd be! Mi az? A csizmája! Uramisten! De jó ég! Kiemelkedik! Ugye? Talaj süllyed? Sally, mit műveled? Úristen! Elég. Menj be. Menj be. Mit csinálni, ugye? Jimmy, menj be. Vigyázz a lányokra. Jó.